50 évvel ezelőtt fogalmazta meg Schweitzer Albert azt, hogy a világban legjobban azok az emberek hiányoznak, akik mások baján kívánnak segíteni. Mondta ezt 50 évvel ezelőtt Schweitzer Albert.
és érzi az ember, hogy 2000 évvel ezelőtt is megfogalmazott valaki valamit az aratnivalóról, meg a munkások számáról. És érezzük azt, hogy mindig kevesen vagyunk. És tudomásul kell vennünk azért azt, hogy igazából mi egy kis marginalizált csapat vagyunk. A kereszténység azért egy margón lévő társaság. Jézus azért nem azt mondta, hogy tömegmozgalommal teszek benneteket, hanem sóvá és kovásszá. Azért ez egészen más üzenet. Meg aztán, hogyha komolyan gondoljuk ezt a Krisztus követést, meg hogy kereszt, meg kereszténység, hát azért, ha valaki megélte ezt a marginalizáltságot, akkor Jézus megélte, amikor egy ünneplő tömeg után azért egy pár nappal később hirtelen beszélt meg, és egyhangulag, demokratikusan megszavazták, és hol is van akkor az igazság. Ha komolyan vesszük ezt, akkor azon gondolkozom, hogy a mai világ nehéz, nyomorult helyzetben vagyunk, mindannyian pontosan tudjuk. Fukuyama ugye a nagy szénbomlásról írta meg ezt a könyvét, ami biztos, hogy elhitek erről már nem régen. Nagyon sokan apokaliptikus víziókat festenek. Érezzük, hogy nagy baj van. Érezzük azt is, hogy maga az evangélium is jelezte, hogy lesznek nehéz időszakok az utolsó időszakban. De hát a múlás a keresztény számára nem egy rossz dolog. Hát, hogyha múlik valami, akkor az jelenti, hogy közeledünk is valami felé. És hát hitünk szerint valami felé közeledünk. Nem? Komolyan veszünk mi ezt a közeledést? Számunkra a múlás fontos, vagy pedig az, hogy közeledünk a múlással valami felé? Azt hiszem, hogy komolyabban kellene ezt vennünk, ezt a közeledést valami felé. Ugye ismert a vicc az optimista és a pessimista között, hogy a fél pohár víz az optimistának félig teli van, a pessimistának félig üres a pohár. Hát nekünk is komolyan kellene ezt vennünk, hogy igen, közeledünk valami felé.